Na hát, sziasztok! Ez itt egy új sorozat. Sokan ismeritek, valószínűleg, sőt biztos. Méghozzá a Hunger Games sorozat. Hát innentől folytatom, mert végül is elfelejtettem elindítani. És akkor mondjuk csak most lett engedélyezve a PvP, szóval körülbelül 10 másodperc késés, mondjuk az. Ezt már is kilótolták? Kilótolták, igen. Na menjünk. Hamarosan lesz fönt League of Legends. Csak mindig elfelejtjük felvenni, vagy feederünk, vagy úgy veszünk, hogy mindenki feeder, kivéve mi. Ezt nem akarjuk felrakni. Például most is, amit előbb játszottunk, Timóval voltam, nagyon durván el voltam figyelve, és mégis vesztettünk, majd beészeltek egyszer. Hát itt amúgy a TT Craft Server 3-nak a Survival Games-nek a második arénája. Shinecraft-en is gondolkodom, hogy azon legyen-e a Survival Games, de azon nem szoktak annyira az emberek. Ott egy gyerek, hú basszus, nem tudsz, hogy vannak. Hát inkább nem támadjuk meg, végül is videózok. Szóval inkább óvatosabbak leszünk. Kaja. Ez jó jön. Itt is lesz, azt hiszem, hogy láda. Amit nincs. Gyorsan fogynak az emberek, mit nem mondjak. Ha nagyon rövid lesz, akkor hozzávágok szerintem egy másik ezt. Sőt, valószínű, hogy ehhez már hozzá fogok vágni, hiszen már csak 6-an vagyunk. Amúgy remélem rendesen hallatok, sőt, nem is hangosan. Ó, mikor király. Addig már aranyszett. Nem, ezért ezeket kivesszük. Mi? Most jó, 5-en vagyunk már csak. Azoknak már iron szöldjük van, vagyis vaskardjuk. Off the top az éppen zuhanyzik, ha jól tudom. És addig gondoltam, felveszek egy részt. Semmi nem kell. Közben rájöttem. Még egy láda. Van ilyen WC, most már csináltak ilyen WC-t, tehát olyan dolgok történnek. Full aranyszett, király, már csak egy aranykart kéne. De inkább vaskard. Amúgy az elég fura, hogy az aranykard az ugyanolyan erős, mint a fa. Régen én azt hittem, hogy ugyanolyan erős, mint a vas. Csak hogy hamarabb elfogy, mert az aranycuccok azok hamarabb elfogynak. Na, ott is egy láda, szerintem már ki van lootolva. Nem, nincs. Megnyerték a harmadik üzét. Rénába nyertek. Na, ott is egy láda. Reméljük, ez sincs kilútolva. És lesz benne egy vaskard. Fakad még egy.
Úgy meghalnék, hogyha esnék. Oda kéne valahogy bejutni, vagy legalábbis fölmenni. Ó, innen be lehet ugrani oda. Hát, be lehet ugrani? Hát, megpróbáljuk. Meg ott el van rekeszelve, de nem baj. Ha! Na, itt fogunk maradni, szerintem. Megnézzük azért, hogy mi van itt. Basszus! Az nem rád, azt hittem. Hányan vagyunk? 4-en. Nem voltunk sokan, csak 13-an. De írjátok le kommentben, hogy legyen-e Skype PvP. Azt viszont nem tudom, hogy valaki akar-e, valaki nem. Nem biztos, hogy itt jó ötlet lenne várni. Sőt, inkább tovább is megyek. Mert de lesz vaskardom, majd akkor visszajövünk ide. Na, ide fölmegyünk. Na már. Na, ez mi volt? Persze, hogy már kivették belőle a cuccokat. Miért is ne? Amúgy az jó lett volna, hogyha lenne benne i. Ez jó lenne. Mert nincsen, sajnos. Oda kéne felmenni, oda. Körbe megyek én, nincs valami itt. Hogy látom. Persze, hogy neki van lootolva. De jó lenne, hogyha be lehetne menni. Szóval én megnézem mindegyiket. Hát ha. Nem. Reméljük, a hajót nem lootolták ki. Bár valószínű, hogy igen. Na, hát van lootolva. Tehát lehet, hogy mégse lesz hozzávágva egy rész. Úgy értem, még egy. Várjátok egy kicsit. Kevés az FPS-em. A videó miatt, ez az ED Soft, ez nem a legjobb. Lehet, hogy letöltök majd valami másikat. Legyen már egy vaskard. Az jó jönne. Persze én is látom, én is lenne.
Az a baj, itt láda, chest feltöltés sincs a spawnban. Max Ender Pearl-le lehetne följutni. Ami nincsen sajnos nálam. Ne! Ezek hárman vannak, úristen, ne! Futás! Megvárjuk, míg felmegy a HP-nk, addig fogunk futni, és utána neki rontunk a gyereknek. Mert hát ez fura volt. Na, újra itt vagyunk. Most a 2-es arénában jó sokat vártam, hogy beengedhessen. Magyarul, hogy vége legyen az előzőnek, mert nagyon sokáig húzták. Sajnos. De mindegy, is remélem, hogy most azért veszem. Három gyerek ott tüzelt. Tehát menjünk arra. Nem mindig erre, mert én megyek. Menjünk egyszer erre. Úgyse sokszor megyek erre. Egy fakardos gyerek, akkor ezt inkább hanyagoljuk. És arra megyünk. A dupla chestért megyünk. Nekem ez az aréna jön be a legjobban. Már nagy, és sok chest van. És hát sok idő, mire... Hát... Igen. Ez is aztán értelmes volt, mondhatom. Ó, király, kaja. Megnézem. Ja, jó, bird. Cuccasok. Ez szerintem hosszú lesz, de nem baj, feltöltöm egyben. Szóval, ja. Így egyben is jó lesz, most nem sok idő. Ugyanannyi plusz még. Ez mi volt? De talán, hogyha belefér az időbe, akkor mutatok egy bugot. Vagy nem is bugot, hanem ilyen dolgot. Spectatet majd ki kéne javítani. Olyan bug. Ja. Jaj, de jó. Most mehetek föl előről. Pontosabban újra. Ez a duplas, ez most remélem lesz valami kard, meg valami jobb, felső. Na, valami gyerek kilépett. Már csak 10 vagyunk. Ó, kard. Ó. Figyeltétek azt a bugot, hogy egyik pillanatban még nem is ezek az utcok voltak bent, de utána már igen. Hát ez azért már kemény. De így sokkal jobb, mert most van egy vaskardom. Szerzek is szettet, gyors valamilyen szettet ládikákból.
fogok rámenni, aztán meg, ha lesz dinnyém, akkor lemegyek egy ilyen lyukba, mert ott ki lehet jönni. Szóval megnéztem, csak kell hozzá a dinnyem, hogy tudjunk úgy. Titek, hogy olyan gondolom, hogy így magunk alá rakjuk, és akkor elugrunk. Csak normálisan nem fogadja el, ezért kell így gyorsan csinálni. Ezen a dombon 2 is van, egyik lefelé, másik pedig a tetején. Szóval erre is felmegyünk. Bocsi a lagért, nem tudom, hogy miért lakkol. Még mindig zajzik, szóval az of the top. Vagy lehet, hogy már nem is fog visszajönni. Akkor most vagyunk 10. Na, ez kellett nekem. Meg itt is lesz, ott van, igen. Hát ebben nem volt sok dolog, már csak egy jó kis gatya kéne. Meg aztán még jó pár dolog. Azt hiszem ennek a domb tetején lesz az, amire gondolok. Amihez nem kell dinnye, és mégis nagyon jó. Vagy a következő domb tetején van az? Nem tudom, mindjárt nézzük. Meg ott a fákon van egy, amiben múltkor aranyalmát találtam, szóval azt is meg fogjuk nézni. De az a domb az, szóval akkor először az aranyalmás, vagy hát a fás chestet fogjuk megnézni. Ó, itt is egy chest. Csak ez már ki van lootolva. De itt is lesz chest. Igen. Ami viszont nincs kilutolva. Jó sok kajám van, szóval kajából nem lesz hiány, az már biztos. Hát csak egy kis szett kéne. Na, ne lakoljál már. Nem igaz. És még több kaja. Meg egy karc. Na, meg kell... Budi. De... Várjatok. Hopsz. Így. Itt lesz valahol az a fa, ott is van. Igen, itt van. Mind föl tudunk menni. És akkor úgy is tudunk ugrálni, hogy meglegyen az a chest. Mivel remélem megint aranyalma vagy hasonló lesz. Igen, ott van. De nem erre megyünk, mert amikor először próbáltam onnan ugrálni, akkor nem sikerült. De amikor innen elagolj, akkor én innen próbáltam ugrálni, akkor sikerült. Szóval reméljük most is sikerülni fog, és fenn vagyunk. Ó, pont gatya kellett, király. Na most fogunk arra jó nagy dombra.
Itt zabálunk egyet, ott van a dragonek. Endure dragon. Légy szíves, ne nokkoljál már. Jaj, öcsém. Ó, király, még egy Ender Pearl. Azt hiszem az egyes arénább, vagy ebbe az arénába, azt hiszem azt hiszem ebbe van egy darab Diamond Card valahol. Azért nem nézem meg, mert ez már valószínűleg teljesen ki van lootolva. És akkor csak az időt rabolnám. Igen, ez a domb lesz az, és itt lesz valahol egy láva. Na, azt kell megkeresnünk nekünk. Azt a lávát, ami ott lesz másik oldalon. De azért ide is mennek, mert itt is valószínűleg van chest. Chest, igen, én így mondom. Közben már éhes az emberem. Ez a domb lesz az. Remélem. Ott a chest. Ne elvidd leess. Hát ez nagyon közel volt. Bölcsém. Ó, aranyalmam. Király. Full aranyszettem lesz már megint. Ez mi? Igen, aranyszettem van. Haha. Találom azt a rohadt lávát. Valószínűleg elhagytam, és nem ezen a dombon volt, de most már mindegy, most már nem fog visszamenni. Pedig azt mondhattam volna. Na mindegy. Elnézzük, hányan vagyunk. Még 7-en. Amúgy hamarosan lesz kód 2. Éhen halt. Sőt, nekem meg rajta sok olyan van. Survival Games az éhezésbe is bele lehet halni. Hol mi van ott? Szerintem ezeket fölcserélem. Így. Kéne dinnye. És akkor bemennénk abba a kis lyukba. Csak oda nem megyünk be, mert oda múltkor is beestem.
hogy mégis bemegyek, hát van egy Ender Pearl-em. Miért ne? Csak aztán nehogy ne legyen ott semmi. Hát az szíves lenne. Azt hiszem ez az. Na, sok alma. Nem lehet összekraftolni az almát. Nem. Mindig ez hülye kérdés volt. Gondoltam, hogy nem lehet, tehát adtam még. De miért van 10 FPS-em? Mi a szartól? The chest. Igen, ez hosszú lesz ez a rész. Nem tudom, szerintem olyan 40 perces lesz körülbelül. Lehet, hogy több. Tippelni fogok 40 perc, 17 másodperc. És be fogok szarni, hogyha pont annyi lesz. Ja. De mi a rohadt? Na végre. Ja, sem. Mit van? Ez az. Király, ez az, azt hiszem. Igen, ez az. Yes. Na, engedjél már be. Nem ebbe. Hanem ebbe fogunk beleesni. Erre. De basszusok. Hát arra nem gondoltam, hogy az lefog. Elfelejtettem, hogy lefog. Jó van, loggoljál még. Azt akartam mondani, hogy arra nem gondoltam, hogy le fog zárulni. De azt hiszem máshol is ki lehet menni. Most ezért aztán rohadtul megérte lejönni. Komolyan mondom. Ott kell felmenni.
Ja, itt van. Na, kint is vagyunk. Hát nem érte meg emelni. Hol vannak ezek? Hol vannak ezek? Ember. Jöjjenek már elő. Hát így annyira sok idő lesz. Hát. Menjünk egy másik helyre, mondjuk abban a barlangban, amit múltkor néztem, oda el kéne menni. El is megyünk. Nem tudom, merre van. Menjünk arra, azt majd meglátjuk. Figyelj, itt nem. Arra gondoltam, hogy lehet jumpolgatni. Te. Szóval hát kilöpjük, a többi nem kell. Majd tervezzek egy olyan mapot kivinni, amit egy jó cigánygyerek csinált. Fú, nagyon durva. Olyan van benne, hogy én a építő munkás vagyok. Úristen, nagyon durva. Mert nem találok senkit, legyen már egy fight. Csak nem az legyen, hogy mindenki együtt van, kivéve én. Egy 5-en vagyunk. De nincs a barlang mögötte? Nincs. Azon gondolkodtam, hogy hol van az a barlang, amire gondolok. És közben ki is találtam, és be is akartam egy pókhálóba. De mitől lagol ez a szar már? Na végre. De menjél már föl. De mit csinálsz? Menjél. De itt alul fogunk fölmenni. Megölte. Jó van, szerintem esél még le. Ott vannak. Ott.
Nézzük, a gyereket is hátba fogjuk támadni. Minket is hátba támadjanak. Ott van a gyerek, egy gyerek. Hát, próba szerencse. Megpróbáljuk. Meg hát. És úgyse lett szerintem olyan sok HP-ja, mivel előbb csatázott egy gyerekkel. Ha még lolozok 2 kb. Vagy 3-at, azt cső, megyek. Ott a gyerek, ott van. Megesszük. Felkészülünk a legmentességre. És megöljük, ott van. Megint megyünk szépen. Az hogy ment oda föl? Meghalsz! Na. Ó! A vassztucok azok kellenek. A bőr az semennyire nem kell, ezt ki is dobjuk. Azért jól megöltük, szerintem valamit csinált, hogy nem volt itt. Így. Lag. Most megint kidobáljuk a görcucokat. Szívesek. Itt epic fight lesz. Ott villám, ott lesz, ott lesz. Hol vagy, gyerek? Ott van! Az fly-ol! Az milyen csaló! Gyere, hülye gyerek, gyere, meghalsz! Elnyertem! Mi a? Eltűntem! Na mindegy. Ennyi lett volna ez a rész, pontosabban az első Hunger Games rész. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok föl a további videókért, mert lesznek. Igen. És akkor sziasztok!